Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és ha új vagy még a csatornámon, először is köszöntlek, másodszor szeretném, hogy tudd, hogy 2007 óta foglalkozok nyulak tartásával, és 2010 óta, 15 óta, tenyésztem is őket. Ha tetszik, amit hallani fogsz, vagy tetszik a jelenleg is, amit több videómat akár megnézted, akkor kérlek lájkold, és mindenképpen oszd meg az ismerőseiddel is. Ebben segíted mindenképpen az én munkámat. Célom az, hogy minél több emberhez juttassam el azokat a tapasztalatokat, amit az elmúlt években megtanultam a nyúltartásból, nyúltenyésztésből, és hogy kedvet tudjak hozni hozzá, és hogyha van lehetőséged, akkor tényleg tartsad ezeket az állatokat, és főleg ha szereted a húsát, akkor pedig saját magadnak termeld meg, hiszen nem mindegy, hogy most ha meg tudod tenni, akkor milyen jól hozzá tudsz jutni, hobbinak kiváló. Köszönöm mindenkinek, aki szavazott, és a szavazás eredményeképpen a kokcidózisról fogok ma beszélni, a nyulak kokcidózisáról. Természetesen a másik két témában is, a következő két videó azokról fog szólni, amik fel voltak ott még téve. Maga a betegségek, így akkor a nyulak betegségével megyünk tovább, mert többen is írtátok, hogy ez fontos lenne, és egyetértek a tartási szempontok miatt. Ugye a kokcidózisról tudni kell, hogy ez nincs kifejezetten időszakhoz kötve, tehát nem lehet azt mondani, hogy ez egy tavaszi, nyári, őszi vagy téli betegség, ez úgy igazából bármikor előjöhet. Főleg azért bármikor, mert igazából sok esetben te vagy pont az előmozdítója ennek a betegségnek, ugyanis nagy valószínűséggel ez akkor fog a nyulászatodba megmutatkozni, ha vagy valahonnan behozol egy ilyen beteg nyulat, ami már beteg és ezt lefertőzi a többit is, vagy pedig nem helyesen, nem jól tartod a nyulakat, vagy nem tettél meg mindent annak érdekében, hogy ez a betegség ne jelenjen meg nálad. Először is megnyugtatlak, hogy tudjál róla, ez a betegség ez minden nyúlba megtalálható. Ugyanis ezt egy ilyen spécikis véglényke okozza, ami minden nyúlba benne van. Most, tehát bármikor ő képes lefertőzni magát, de csak akkor fog fertőzni, és akkor fog a nyúl megbetegedni, hogyha te valamit elrontottál. És mivel nagyon sok helyen elő szokott jönni ez a betegség, nálam is, tehát nálam is vannak dolgok, amikor nem figyelek pont oda és elrontok dolgokat, de Isten kegyelméből még nem értem el odáig, hogy tömeges pusztulás lett volna, és remélem nem is fogok. Meg tudom állítani, amikor lehet, amikor csak lehetős, tehát megjelent a betegség, ha más nem, akkor a beteg állatok levágásával, de mondom azt, hogy mire kell odafigyelni. Tehát, de először is beszélek egy kicsit a betegségről. Hogy veszed észre, hogy beteg a nyulad? És mikor a legfogékonyabbak erre a betegségre? Tehát általában legfogékonyabbak, és ezt bizonyára ti is tapasztaltátok, ilyen 6 hetes és 12-16 hetes kor között. Itt két kokcidózisról beszélünk, külön a bél, külön a májkokcidózis, de akár egybe is beszélhetünk róla, mert ugyanaz a parazita okozza, csak a májkokcidózisnál annyi a különbség, hogy a bélrendszeren keresztül ez a kórokozó bemegy a májba, és ott kezd el szaporodni, és ilyen pöttyösödést okoz, tehát minél több ilyen fehér pöttyöt találsz a nyuladnak a máján, az azt jelenti, hogy annál előre haladottabb stádiumban volt, pont egy májkokcidózisban. Viszont érdekesség, hogy a májkokcidózisban szinte soha nem pusztul el a nyúl, inkább lefogy, vagy valami más betegség fogja megölni, de főleg az, hogy elkezd soványodni meg és a többi, de úgy igazából a bélkokcidózis az nagyon könnyen el tudja pusztítani a teljes állományodat. Fontos azt is tudni, hogy a nyúlnak a húsa ehető ettől függetlenül, hogyha már elég nagy a nyúl, tehát levághatod, de hogyha volt már olyan, hogy annyira olyan fosos volt a nyúl, hogy nem volt hozzá gusztusom, és inkább elvájtam és mésszel fertőtlenítettem, de általában, hogyha ez nem olyan vészes a helyzet, vagy még csak most kezdődött a betegség, akkor a vágással ez megoldható.
Tehát beszélünk arról, hogy ez bármikor megtörténhet, és te vagy az oka, és akkor nézzük, hogy mire kell odafigyelni. Először is az egyik legfontosabb, hogy megfelelő tartási körülmények között tartsad a nyulaidat. Ez mit jelent? Én ugye mélyalmosan tartom a nyulaimat, a mélyalmos tartásnak vannak előnyei, hátrányai. A mélyalmos tartásnál fontos odafigyelni, ha te is almozol a nyulak alá, hogy azért ugyanúgy a takarítás az rendszeres legyen, és soha ne legyen a nyúl sárba vagy vizes helyen, tehát ha látod, hogy ott már nagyon kezd összeállni a gané, akkor azt nagyon sürgősen tisztítani kell, vagy tetejére kis szárazat, hogy szívja fel a nedvességet, és amikor van időd, akkor kitakarítani. Ez az egyik. A másik dolog az étkeztetés. Az étkeztetésnél minőségi ételt adja nyulaidnak. Ha te nem ennéd meg a penészes kenyeret, akkor ne várd el tőlük azt, hogy penészes terményt tegyenek, vagy pedig olyan szénát, ami poros, büdös vagy hasonló. Ne várd el azt sem, hogy tápérték nélküli szénán nőjenek fel, vagy koszos útparti füvet étes velük. Tehát tényleg menj el és figyelj erre oda, hogy minőségi étkezés legyen. A répát is, hogyha sárgarépa vagy cukorrépa, mert valaki vagy takarmányrépa, ezzel is szokott étetni, ne sárosan, koszosan dob be hozzá, hanem igenis tisztítsd meg, szárítsd meg, és megfelelően próbáld elé tálalni, és hogyha az megfagyott, akkor vedd ki előle, vagy hogyha összepiszkította, szintén szedd ki előle, mert ha újra belerág, akkor már te voltál az ok, és amiatt fertőződött le. Az itatásoknál, ha olyan itató edényeket használsz, amit beraksz elibé, és nyugodtan ihat belőle ilyen konzervdobozokat, figyelj arra, hogy úgy helyezd el, hogy ne tudjon belepiszkítani, mert egyszer is belepiszkított, attól kezdve le tudja magát fertőzni, és hogyha a fertőzés miatt elszaporodnak benne ezek a kis lények, akkor viszont jön a fososodás, jön a puffadás, jön a bágyadság, és ott a betegség, és kész. Jön az elhullás. Tehát az első dolog az étel, a második dolog a tartási körülmény, a ketrec is nagyon fontos, tehát hogyha te ilyen 20 cm magas ketrecekbe fogod tartani, hogy nincsen a nyúlnak légtere, nem jár be a tiszta levegő, és közben még maga alá is piszkít, és közben még alom is van alatta, akkor attól rosszabbat nem tehetsz a nyulaidnak. Bár a nyúl szereti a szűk helyeket, mert ez egy üregi nyúlból van ugye kitenyésztve, de mégis szüksége van neki egyrészt a napsütésre, tehát ne olyan helyen tárold a nyúlketreceidet, ahol nem süt be a nap. Szüksége van a levegőre, a jó minőségű levegőre, hogy ténylegesen, mint minden egyes más állatnak vagy embernek, ahogy nem egy sötét helyen kell tartani, ahol még a levegő se éri, és párás a levegő, meg penészes, meg és a többi. Ez mind-mind elősegíti a te nyulaidnak az elhullását. Ugye? Tehát megvan akkor az étel, megvan a tartási körülmény, a rendszeres aljazás, tisztítás, amennyire tőled telik. A harmadik dolog, a nyulakat ezekből a betegségekből szinte lehetetlen gyógyítani. Talán inkább a májkokcidózisból lehet, de a bélből már gyógyítani nem nagyon, ott általában mindig elhullás a vége, tehát amire hangsúlyt kell helyezni, az a megelőzés. A megelőzést ezt ugye a tartási körülményekkel, az étkeztetéssel, plusz a helyes itatással, tehát különböző gyógyszerek használatával, vagy gyógyszer használatával tudod megoldani. Van, aki az almaecetes vízre esküszik, és én is kipróbáltam, nagyon jó dolog, egy bizonyos szintig, de amikor hozzászokik a nyúl, és ez a parazita is hozzászokik, akkor egy idő után ez már nem okoz eredményt, tehát nem pusztítja el ezeket a parazitákat, és ugyanúgy a májkokcidózis elő fog fordulni, vagy a bélkokcidózis. Én olyan szert használok, amit nálatok, mi triszulfonnak hívjuk, azt hiszem nálatok Magyarországon, most itt keresem, gondolkozok a nevével, de ha eszembe jut, akkor el fogom mondani. A triszulfon az 3 szulfidnak az összetételét mutatja. Lényeg az, hogy ez elpusztítja ezeket az élősködőket, és segít a nyúlnak a immunrendszerének a helyreállításában, és segít abban, hogy ugye ne pusztuljon el. És sőt, ezt mivel lehet megelőzésre is használni, és én arra használom, ezért ez azt jelenti, hogy havonta egyszer
ilyen 2-3 napon keresztül egy nagyon minimális oldatot teszek ebbe az itatóvizébe, és ezzel itatom ezért 2-3 napig, és akkor ő a bélrendszerébe elpusztítja meg a májában lévő ezeket a parazitákat. Természetesen szoktam olyat is csinálni, hogyha sok nyulam van, és látom azt, hogy bár növekednek, de annyira nem, mint ahogy kellene, hogy próbavágásokat csinálok. És a próbavágás az azt jelenti, hogy minden helyről kiszedek egy nyulat, és azt látom, hogy ott van a májában ez a kis fehér pöttyök, akkor azonnal gyógyszeres vízzel kezdem el itatni, gyógyítás szempontjából, ugye, ami emelt adagot jelent. Azért nem mondok pontos számokat, mert nem mindegy, hogy mivel fogod etetni, itatni, gyógyszerekkel, és minden gyógyszernek, ugye, ha kikéred az állatorvostól, akkor megmondja, hogy kokcidózis ellen mit kell használni, és meg fogja mondani a pontos adagokat is, hogy azt ne én mondjam meg, mert minden gyógyszer más, hogy nehogy téves adatot mondjak el a számodra. De a lényeg az, hogyha megvolt a próbavágás és tisztának találtam, akkor nem itatom őket, tehát nem fogom minden nyulamat itatni, de ha látok benne ilyet, vagy fogy, vagy nem növekszik úgy, akkor viszont megelőzésképp itatom. Fontos odafigyelni, amikor itattad a nyulat, hogy utána meg kell hagyni a megfelelő egészségügyi várakozási időt, ez minden gyógyszer vagy oltás esetében érvényes, általában 8 és 14 nap a várakozási idő, de én még felett szoktam hagyni még legalább még egy plusz hetet, amíg én levágom a nyulat, és soha senkinek nem adnám el azt a nyulat levágva, amit én nem ennék meg. Ezt ti is tartsátok szem előtt, hogyha egy nyúlhoz nem lenne gusztusod, mert úgy néz ki, vagy olyan a vágás pillanatában, például összefosta magát, akkor ne tisztítsd meg és ne add el másnak se, légy annyira becsületes, hidd el, megéri, hogy mással se etesd meg azt a nyulat. Vagy hogyha bármilyen betegséget láttál rajta, ami miatt megundorodtál tőle. Inkább ne add el. Ez egy jó tanács. Mit kell még tudni erről a betegségről? A betegséget az is előmozdítja, és nagyon elősegíti a leválasztás. És ugye ezt tudjátok, hogy akkor szokott a legjobban előjönni, ez ilyen 6 és 10 hetes kor között. Hogy mikor kell leválasztani a nyulat, hát erről aztán lehetne vitatkozni, mert van, aki azt mondja 4 hetesen leválassza, van, aki 6 hetesen, valaki 8 hetesen, valaki 10 hetesen, valaki 12 hetesen, ez ugye fajtától is függ, és minden egyéb másnak is a függvénye. Én azt tudom nektek így tanácsolni otthoni tartásnál, hogy mindig nézzétek meg, tehát legalább a 6 hetet várjátok ki, ez a minimum legyen, és nézzétek meg azt a nyuszit, vagy a nyuszikat, amik ott vannak az anyanyul alatt. Ha kezedbe veszed és érzed, hogy szinte csattan kifele a bőréből, annyira jó van tartva és kis húsos, egészséges, akkor az azt jelenti, hogy ő egy egészséges nyuszik, és ha mind ilyen, akkor nyugodtan válasz le már 6 hetesen az édesanyjától. De ha még 8 hetesen is úgy nézed, mintha nagy lenne rá a bőr, érted? Tehát ilyen soványka, meg ilyen guborodva ül, nem szaladgál 2-20-szal a ketrecbe oda-vissza, amikor meglát téged, hát akkor már tedd fel a kérdést, hogy valami lehet vele, vagy egy megelőző itatást kellene, vagy az anyának nem volt elég teje, túl sokan voltak alatta, és addig hagyd, míg meg nem erősödnek. Mert ahogy az anyától leválasztottad, tuti, hogy elhullás lesz belőle, legalább egy 30%-os elhullásra számíthatsz, hogyha rossz időpontban választottad le, és nem tettél meg minden intézkedést. Mire kell még figyelni ezen kívül? Fontos, hogy ne zárjuk össze a nyulakat. Tehát, hogyha 2 anyától veszünk le kis nyulakat, akkor legalább 1 hónapra teljesen külön ketrecbe rakjuk az egyik anya alól lévőt, és külön ketrecbe a másik anya alól lévő almot. Régen megcsináltam azt a butaságot, hogy spórolni akartam a helyjel, és akár 3 anya alól is csak a fiúkat egybe, csak a lányokat ebbe, és aztán észrevettem, hogy elég magas lett az elhullási arány. Nem rögtön, egy olyan 2 hét múlva. Egy meg van dögölve, még egy meg van dögölve, még egy meg van dögölve, és különböző okokból lehet, hogy nem is látszott rajta a fososodás, de maga a nyúl lesoványodott, vírust kapott, vagy bármit kapott, mert van a nyúlnak még ezen a betegségeken kívül, amit megszoktunk, még 20 féle problémája, amiben beledögölhet, vagy 30 féle, csak ezek az általánosak, amik ugye
olyan tömeges elhullást okoznak, tehát a kokcidózis, pestis, mixomatózis, tehát ezek a tömeges elhullást okozzák. De mellette még különböző okok kialakulhatnak, hogyha rosszul választottuk rá, vagy rossz időben, vagy rosszul kezeltük, készítettük fel őket a leválasztás során, és bizony-bizony elég komoly elhullások lehetnek. Ezért is szokták mondani, hogy a nyulászatban is úgy kell számolni a nyulakat, nem hogy mennyi született, hanem épp ellenkezőleg azt kell figyelni, hogy mennyi fog felnőni a levágási kort, mennyi éri meg. És pont ez, ami nálam betette az ajtót, ugye egyrészt a burgundi vörösnél, amikor ráakadtam tenyésztésem során, hogy szinte 95%-os volt a születési és a levágási arány között, tehát a született nyulaknak a 95%-a megérte a vágósúlyt, és tehát felnőtt és nem pusztult el, tehát egy nagyon minimális elhullás volt. A pannonnál ez pedig még jobb eredmény lett, szinte mondhatom azt, hogy ha megszületik 100 pannon kisnyulam, akkor nagy valószínűséggel abból 99, legrosszabb esetben 98 el fogja érni a 3-4 hónapos kort, amikor levágom, vagy amikor értékesítem. Tehát ez egy piszkos jó arány. Ugye az is szerepet játszik benne, hogy a pannonnyulak igénylik, a pannonfehér nyulak a jó minőségű tápot, és én jó minőségű gyógyszeres tápot is adok nekik, ugye? Éppen ezért, mivel szükséges, hogy legyen megfelelő kalóriabevitelük, energiabevitelük, és jó minőségű, igyekszem mindig jó minőségű szénát beszerezni, jó minőségű terményt beszerezni, és hogyha véletlenül a tárolási körülmények miatt, mert sajnos még nincs normális szénatárolója valakinek, és jelenleg még nekem sincs, addig még nem jutottam el, hogy egy ilyen 200 bál szénás, kisbálás szénatárolót megépítsek úgy, ahogy én szeretném. Tehát mindig ilyen különböző fólia sátrak alatt tárolom a szénát, ami nem jó. Csak ilyen idéglenes megoldás, pedig hány éve nyulászkodok már, de hát ugye az anyagi az nagyúr. És lényeg az, hogy az idén tervezek egy ilyen szénatárolót, de a lényeg az, hogyha szétbontom a bálákat, és azt veszem észre, hogy nem felelnek meg annak az elvárásnak, amit én állítok, tehát illatos, minőségi, pormentes széna, akkor egy az egybe megy a trágyába, vagy a tyúkok alá. Nem sajnálom. Ha 10 bált fogok kidobni, akkor 10 bált, mert ha ezt beteszem a nyulak közé, akkor garantáltan betegséget és elhullást fog okozni. Ezért ti is ne sajnáljátok. Azt se sajnáljátok, mikor beszerzitek a pénzt rá, még ha többet is kell rá áldozni, mindig a jó minőséget figyeljétek, és mindig a jó minőségre áldozzatok. Megéri, sőt megéri leszerződni akár gazdával, megbízhatóval természetesen, hogy minden évben fel fogsz tőle vásárolni, most nem tudom, 100-200 kisbálás szénát, meg 50 bála szalmát, ha azt a minőséget fogja neked hozni, és hajlandó vagy akár egy picivel többet fizetni a piaci ártól. Én így próbáltam meg szerződni emberekkel, hát sajnos nem mindig jött össze, a mai világban már nem úgy van, mint régen, hogy kezet fogtunk, és igen, az a készfogás az annyit jelentett, mint hogyha írtunk volna egy szerződést. Sajnos az emberek annyira anyagiassá váltak, és annyira a haszon lebeg a szemük előtt, hogy az, hogy ígért neked valamit, vagy akármit, azt ő már, hogyha az anyagi haszna nem úgy van, akkor ő azt már nem veszi figyelembe. Persze vannak még mindig becsületes emberek, de az a tapasztalat, hogy egyre kevesebb. Én úgy gondolom, hogy a nyulászok között, aki több éve nyulászkodik, már az is mutatja, hogy mivel ebben foglalkozik, én úgy gondolom, hogy a nyúltenyésztők, nyúltartók ebben egy kicsivel másabbak. Bár lehet, hogy nem lehet ehhez kötni, de aki szereti az állatokat, van egy ilyen mondás, hogy az rossz ember nem lehet. És aki szereti a nyulakat és foglalkozik velük, akkor lehet már annyira nincs még ettől a fajta gondolkodástól így megfertőzve. Én minden esetre azt javaslom, hogy ezekre figyeljetek oda, mert ezek nagyon fontos dolgok, és higgyétek el, meg fog térülni. Hát többet én nem is szeretnék erről beszélni, hiszen 4 dolgot emeltem ki, ugye? Tehát az egyik a kokcidózisnál mindenképpen az étkeztetés, ugye? Foglaljuk össze.
Másik dolog a megelőzés, a tartási körülmények. És mi a negyedik? Na, azt nézd meg a videómat, és akkor látni fogod. De hogyha nem nézted meg végig. Köszönöm a figyelmeteket, röviden és tömören. Hát több mint 20 percen keresztül beszéltem, elnézést kérem. Még mindig rengeteg mondani való, és én nem a betegségnek a tudományos oldalát szerettem volna bemutatni, hanem a mindennapi oldalát. És még talán annyit, hogy igen, a leválasztásról. Még ezt hozzáteszem. A leválasztásnál én úgy szoktam megcsinálni, mint említettem, hogy ha egy anyanyúl alatt, egy pannon alatt, vagy egy német óriás alatt van 10 darab nyúl, akkor egyszer azt a 10-et egy ütembe átköltöztetem. Legrosszabb esetben, ha nincs olyan nagy fiókom, ami el lesznek még legalább egy hónapot, vagy másfél hónapot, akkor a fiúkat, lányokat külön szedem, de csak úgy külön, hogy a fiúkat a fiúkkal, a lányokat a lányokkal, még a 3 hónapos korig egybe rakom. És a legjobb minőségű kaját kapják folyamatosan, és adom nekik még megelőzésképpen ezt a Trisulfon nevezetű szert, ezt itatni kell orálisan. Illetve jó minőségű tápot kapnak, amiben szintén benne van a kokcidózis elleni szer. És ha megkapták az oltásokat is, mi egymás, mint említettem, szinte nálam egy ilyen 5% alatti az éves elhullási arány, és azt figyelembe véve az 5%-ot inkább még lehet, még attól is sokat mondtam, és tényleg ez nem nagy képűség, mert évek teltek el, mire eljutottam erre a szintre, és ez a pannonfehér nyúlnak a különleges adottságai is hozzátettek, hogy egyszerűen éves szinten, ha elpusztult 10 nyulam a 800-ból, annyi szokott nagyjából évente születni egy 365 nap alatt, akkor az azt mondom, az a 10 nyúlas elhullás az minimális. Hát kívánom, hogy nektek is ilyen arányban legyenek csak az elhullások, mert elhullás mindig van. Tehát az a nyulász, aki azt mondja, hogy nála egy nyúl sem pusztult el, hát én azt tudom neki mondani, hogy hazudik. Nem akarok senkit ezzel megsérteni, de tényleg mindig van egy pár olyan újdonság, ami miatt elpusztulhat a nyúl, vagy azért, mert mi nem figyeltünk oda kellően. Még egyszer köszönöm a figyelmeteket, kellemes napot nektek, sziasztok!